rohadék visszatért. Ja, én azt hittem, hogy már soha nem 7 év eltelt. Még mindig hisztis vagy, hogy bazd elvert. meg. Csak mondom. Sok minden megváltozott. Az És meg kell mutatnom, hogy ki itt most már a főnök. Üdv itthon! Remélem jó volt ott, mert jó sok minden megváltozott. Ez lennék én. És mindenki tudja, hogy érdemes rám kapcsolni. A kamera forog. Akció 3, 2, 1. Azt mondták, hogy egy senki városban 7 év után Alastor visszatért, de kit érdekel, hiszen bárki észrevenné. További programunk már a Alastor visszatért, no de minek? Ez mit jelent a családja számára? De megsúgom, ő egy vesztes, egy lúzer. Ezt ne vegyétek fenyegetésnek, de régebb lettem volna. Ezt nyugodtan vegyétek az oktatásnak, hiszen ő vizuális, még ő alig hallgató. Ne adjatok neki időt se figyelmet. Remélem jó a vakáció volt, de szerintem maradni kellett volna. Míg ő a rádióban múlt, mi videóra váltottunk, a sok rohadék már nem ő rá figyel. Hol volt, hát azt ki tudja, de éppen kit nem zavar. Mindenkinek újra adásban vagyok. Tudom, volt egy ideje, mióta voltam, de itt vagyok, pokol, újra örömére. Micsoda? Mert egy Vox videós baromsága Jaj, nem bejött volna. Mert hogy minden új adásra működne, mert Vox egy Szarjátok le. egység. Minden nap új formátummal jön. Zavarjon, de te utánunk fogsz jönni? Ha Voxolj erős, mint mondja, vagy talán rá alapoznak, a féknek ő szerintem egy szar sem ér. Jaj, nem már. És itt van a habatotán, megkért, hogy csatlakozok hozzá. Na várjál! És nemet mondtam, és most hiszt is. Te vén rohadék, szenvedni fogsz. Vox újra hisztizik. Te kis rohad... Attól tartok, hogy elment a jeled. Kezdjük. Hát, azt kívántad volna, hogy ne lássál. Kapcsolj rám, ha végeztem én. Nem marad más, csak én meg a Jumi nőségi adás.